Mert az van, hogy egyébként egy 1/1-es vitára valószínűleg nem tudnak kiállni senki ellen, mert egy 5-es 11 éves gyerek leverné valószínűleg. Mert megkérdezni, sőt egy 4 éves gyerek leverné, mert megkérdezni tőle, hogy miért? De oké, Vince, de miért? És akkor így Vince lefagyna, hogy ja, mert kulturális ikon vagyok. De miért vagy kulturális ikon? Vince szerint ez a humor. Ez a humoros, hölgyeim és uraim. Vince szerint ez a humor az 1 perces videójának a végén, aminek az a címe, hogy adjatok pénzt! Arra készült, amin én nevettem, azt szerintem ő annyira nem értékel. Mivel, hogy van a vicces és van a nevetséges. De most Vince azt hitte, hogy a neve az szinonima a viccessel. De sajnos csak nevetséges. Vince egy nevetséges, szánalmas alak. Kezdjük innen. Sisakot felbubik. Üdvözöllek benneteket a Purgatóriumban. Jó szórakozást. Ezt az indexképet nekem elküldte tegnap Dwight, és nagyon jót nevettem rajta, hogy mi a fene ez. Aztán ott még nagyobbat nevettem, amikor Dwightot megláttam itt a kutyák között, utána instant felismertem súlytalan bálnát is, és akkor mondta Dwight, hogy hát én is itt vagyok egyébként, itt vagyok balra. Állítólag ez a bajszom itt, hell yeah, milyen morcin nézek, azt a mindenit, és itt ugye a 4. kutyát nem ismerem sajnos. Ez az index képe ennek a videónak, miszerint a különbség köztünk. Mi lehet a különbség az emberek között? Mi köztünk, akik a kutyák, és itt majd Vince valószínűleg, hogyha látja ezt a videót, akkor azt fogja mondani, hogy ja, hát igazából ez nem az, te látod bele, te vagy a hülye. Igazad van teljes mértékben. Tehát mi vagyunk a hülyék, hogy belelátjuk magunkat, hát ez ugye egy banális véletlen, ahogy ugye MC Isti mondaná. Kommenteket érdemes olvasgatni, nem sok van rajta, mert hogy egyébként 3 nappal ezelőtt egy 126 000-es csatorna össze tudott hozni kemény 1500 megtekintést, Vince, gratulálok. Hogyan lehet az kulturális ikon, aki egyetlen állításáért sem vállalja a felelősséget? Mondván irónia. Azzal, hogy bármikor, bármire előránthatod a vicc volt kártyát, azzal súlytalanná teszed a kijelentéseidet. Erre a válasz: 3 hónapja is beszéltem erről, vissza lehet nézni. Szerkesztve. Hát ez egy zseniális megmondás volt arra, hogy igazából nem tudom rá a választ, bro, keresd vissza, hogyha akarod. Úgyse fogod, mert 3 hónappal ezelőtt beszéltem róla, oké, melyik videóban, mikor, mit értesz ez alatt. Valószínűleg nagyjából egy mondatban össze lehetett volna neki foglalni, ez így megint olyan semmi. De hát, Vince már csak ilyen. Nem értelek, Vince? Azért, mert pár ember csinált rólad 1-2 rend videót, ami egyébként nem tudom, hogy Bánának milyen volt a videója, azt nem láttam. Az enyém biztos, hogy nem volt rend videó, azt kikérem magamnak. Egy véleményvideó, a rend videó az csak negatívat mond, és szerintem őszinte vagyok, Bánának nem néztem meg egy videóját se elejétől a végéig. Szerintem összesen, ha láttam belőle 5 percet, maximum egy pár videójából, de én azt gondolom ezek alapján, az információk alapján, hogy ő sem egy renter videós. Miért kéne abba hagynod a ragebait videókat? Szerintem nagy baj nem volt velük. Joybait. Na most ugye Vince abba hagyta ezeket a ragebait videókat, és állítólag ugye Season 2, kijött a Vince Season 2, amiben ugye már csak kizárólag pozitív dolgokról beszél, és megemlíteném nektek, hogy itt a leírásába belelakta ugye, hogy humorista, illetve hogy hány centiméter magas, és belelakta ezt a képet, ez a kép pedig erre a képre visz minket. Ez a kép pedig ugye az a kép, amit én használtam a videómban, hogy ahhoz, hogy megértsük Vincének a gondolkodását, illetve magának Vincének a karakterét, ahhoz meg kell értenünk az iróniának ezen szakaszait. És hát mivel Vince egy humorista, ezért ő belerakta a leírásába, hogy ez mennyire halálosan vicces, és hát nyilván az is halálosan vicces, hogy csinál egy bejegyzést, aztán letörli, csinál videókat, amire én reagáltam, aztán azokat letörli, szóval nem tudja vállalni a következményeit valóban annak, amit tesz, és próbálja úgy beállítani magát, mint hogyha ő lenne az okosabb, és ő egy kulturális ikon, ugye ezt
nagyon-nagyon sokszor hangoztatja nekünk, és érdekességképpen mondanám nektek, hogy én ráírtam Vincére azzal kapcsolatban, hogy volna-e kedve esetleg beszélgetni velünk, vagy velem. Mert hogy én azt gondolom, illetve engem nagyon érdekel, az, hogyha másokat is érdekel, az csak cherry on top, ahogy az angol mondja. Írtam Vincére hasonló stílusban, ahogy ő szokott, Szius Vince, hasonló humorista sorstársa keresi önt, kérdése az volna, hogy lenne kedve interjúzni, beszélgetni élő folyamban. Válaszát előre is köszönöm. Tengermély tisztelettel csodálója, Máté. Ez voltam ugye én. Mert hogy engem nagyon-nagyon érdekelne, hogy ő valóban egyébként egy ilyen 1/1 kommunikációnál, úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi lennék, és szerintem ti is nagyon kíváncsiak lennétek, hogy egy olyan emberrel beszélgetne, mint mondjuk Bálna, vagy Dwight, vagy akár én is, aki tudna tőle kérdezni. Tehát, hogy így élőben tudna tőle kérdezni, mert az, hogy az emberek kérdeznek tőle valamit egy TikTok live-ban, és akkor utána bannolja őket, mert nem tetszik az, amit kérdezett, vagy rávilágított valamire, az szerintem gyávaság. És itt ezzel van a probléma, hogy 1/1 nagyon jó lenne vele kommunikálni, mert ott nem tud nagyon kibújni ezekből és nem tud az irónia mögé bújni sok esetben, mert ott egyből vissza tudsz kérdezni, hogy ezt most komolyan gondolod? Nem tud rá magyarázatot adni, akkor az ugye nagyon-nagyon hamar kibújik, vagy kibukik. Na most erre ő válaszolt, ez 10 nappal ezelőtt történt, mielőtt tovább mennénk, kérlek hidratáljatok. Tényleg annyira tisztelem Vincét egyébként, hogy válaszolt nekem. És amit Dwight-tal csináltunk közös streamet, amiben reagálunk azokra a videókra, amiket ő csinált, ezek ugye azok a videók, amelyben ő azt mondja, ez a címe, hogy így csináltam hülyét a fél országból. Ugyebár az Index képen jelen van Dwight, ahogy beszívezett egy kommentet. Arra a videóra reagáltunk, és amikor én meg szerettem volna vágni ezt a videót streamből, akkor kaptam választ az e-mailre. És azért nem vágtam meg a videót, mert hogy mondjam, egy picit meghatott az, amit Vince írt. Egy pillanatra elhittem azt, hogy ő tényleg komolyan gondolta azokat a dolgokat, amiket leírt nekem. Fel is olvasom nektek. Szia! Most idézem. Szia! Most nézem meg a videót, amiben azt mondod, nincs faszom. Plusz elég negatív dolgokat. Ez kissé szomorúvá tett. Nehéz időkben az ember nem sok mindenkire számíthat, de aki ott van mellette, nehéz lesz elfelejteni. Értem, hogy most könnyű engem egy bizonyos irányból olvasni, és azt is értem, hogy az interneten mindenki gyorsan beáll valamilyen sorba. Nekem mégis rosszul esett a hangnem, főleg mert úgy éreztem, hogy nem igazán rólam beszélsz, hanem arról a képről, amit most sokan rám vetítenek. Kétféleképpen lehet értelmezni ezt az egészet, és látványosan az egyik értelmezés lett a fősodor. Jó, nem mondok inkább semmit. Őszintén mondom, szimpatikus voltál már csak a kiállásod és a hajstílusod alapján is. Ezért is lepett meg, hogy ennyire ellenséges irányból nyúltál hozzám. Szubjektív leszek, nyilván, mivel rólam van szó, de hogy én nem hiszem, hogy egyébként nagyon negatív irányból nyúltam volna egyébként Vincéhez, egyáltalán nem nyúltam hozzá semmilyen irányból sem. Kizárólag elmondtam a véleményemet, és aki régebb óta néz, ezt tudja, és ismer annyira, hogy szeretek megérteni dolgokat, szeretnék megérteni dolgokat. Ez az én autizmusom. És Vincét is szerettem volna megérteni. Ezért vetettem fel dolgokat, amik lehettek negatív dolgok is, hogy például akkor most Vince azért rage-bait-el, hogy utána nézettséget szerezzen? De ez a hate watch, ez nem feltétlenül jó, illetve nem tudom, hogy ez kinek jó. Akarja ezt bárki az interneten? És persze biztos, hogy van olyan ember, de nem értem, hogy Vince ezt miért szeretné. És ugye itt, amit ő mond, hogy nincsen fasza, ezt ugye arra mondtam, amit még most is kiállok amellett a kijelentésem mellett, miszerint, ha felteszel egy videót, egy munkát, tehát te művészkedsz, azokat utána fogod és kikukázod, mert hogy jaj, nem hozott annyi nézettséget, gondolom, vagy nem érte el a várt hatást. Erről is fogok majd később beszélni. Én azt gondolom, hogy Vince ezeket a
ezeket a ragebait videókat valószínűleg még csinálná, hogyha elérte volna a várt hatást, de sajnos én úgy gondolom, hogy nem úgy alakult, ahogy azt ő eltervezte, ezért hisztizik, és inkább azt mondja, hogy Season 2, és hogy most már a joybaitre és a pozitív dolgokra szeretne rámenni. Folytatom. Nehéz időkben az ember amúgy is hajlamos mindenhol ellenséget látni, és pont ezért jó lenne néha azt érezni, hogy az interneten nem mindenki automatikusan ellenfél. Csak hogy nyilván itt megint ragebait-el, vagy próbál ragebait-elni, de hogy most, ha ezt tényleg komolyan gondolja és komolyan írja, akkor megkérdezem, hogy te tetted ezt? Tehát, hogy akkor miért hisztizel az interneten, hogy az emberek nem szeretnek már, vagy megutáltak az elektromos autó tulajdonosok, megutáltak a nézőik, megutáltak a fotózkodó nézők, megutált, megutáltak a fanboyok, megutáltak a melegek, ugyebár ezt nem pontosan idéztem, de ezt elmondja ugye az egyik videójában, akkor így mire számított? Tehát ha én beszólok egy adott közösségnek, akkor utána elvárom azt, hogy az a közösség ne védje meg magát? Szóval nem értem, hogy mire gondolt itt a költő egyébként. Szóval most inkább próbálok kikapcsolni, természetben lenni, csinálom a streameket, hogy legalább az albérlet ki legyen fizetve, de nagyon fárasztó. Úgyhogy a kortizol szintem lenntartása érdekében jelenleg nem nagyon vállalok ilyen kérdőre vonásokat. 3 hete köbben már lezárult nálam ez a korszak, csak felkapott lett újra Dwight miatt. Nem szeretném már táplálni a ragebaitet se mémből, se poénból, stb., mert fárasztó. A ragebaitet a Facebookra száműztem. Ez egyébként egyáltalán nem igaz, de majd meglátjátok. Új alapokra helyezem az influencer közi diplomáciát, beef helyett glazing lesz. Ahogy Nessa is csinált annó rólam egy reakció videót, rám rakta a Rivalda fényt, úgy én is pozitivitást szeretnék továbbadni azoknak, akiknek tetszik a tartalma, vagy értéket teremtenek. Egyébként neked titokban elmondom, most hát ez nem lesz titok, de hogy készült már sok olyan új videó az új korszakból, lesz podcastem is, meg ilyen kollab más emberekkel, amiben nem a szobában vagyok. Például lesz egy parittyás videó állítólag. Tehát igazából már elkészült az új korszak, csak még egy trélert nem vágtam össze, azért késik, ugyebár ez már megtörtént, de az, amiről szó van, 3-4 hetes történet. Már is olvasom. És szerintem Vince beleesett abba a csapdába, mint azok, akik kikerülnek a suliból, ahol tanítanak, és hirtelen lesz sikerük és nagy nézettségük. Azt gondolják, hogy bármit megtehetnek, aztán visszaüt sok minden. Szia, Benett! Hm. Folytatom. Szóval nem akarok a továbbiakban ragebaitet, bár ott van a leírásban, hogy humorista, meg egy link a metairónia értelmezéséről, sokaknak így sem jött át. De ha poén is az egész, amivel az ember táplálja az elméjét, azzal lesz tele, szóval inkább pozitív dolgokkal táplálom az enyémet, úgyhogy nem kívánok ilyen tini drámákban részt venni. Kipróbáltam, hogy itt is helyt tudok-e állni, úgy tűnik igen, mert mindenki rólam beszél, azért ezt ne higgyük el, bro, köszönjük szépen, de ez tartalmatlan futószalag drámagyárnak érzem, és inkább szeretnék valami értéket teremteni, ami lelkileg is kielégítő. Belenéztem a novella elemzős videódba, azon lehet nem lesz több százezer nézettség, de legalább értéket ad tovább. Itt volt az, ami egy kicsit meghatott, nagyon-nagyon szépen köszönöm egyébként, valóban, de nyilván a videózás és az értékteremtés, a művészet, ha ezt is nevezhetjük művészetnek, hogy te videókat vágsz, készítesz, akkor az is a művészetnek egy formája. Ezért nyilván vannak olyan témák, amiket te szeretsz csinálni. Azért csinálod az egész művészetet, mert szereted. Az összes videómat szeretem csinálni, szeretek vágni. Szóval az is egy ilyen téma volt. Nyilván tudtam, hogy az nem fog sok nézettséget szerezni, lehet ilyen dolgokat is csinálni. De szerintem az más, amikor Vince csinál ilyen ragebait videókat, és azt gondolja, hogy egyébként ez majd mekkora hatalmasat fog menni, miközben egyébként mondjuk megtámad vele egy több százezres közösséget. Szóval nem értem, hogy mit gondolt. Folytatom. Személy szerint ilyenekkel szeretném az időmet tölteni a jövőben.
nem a Maunika Show szintű perpatvar, meg adok-kapok, meg kiabálás, meg káromkodás. Van, akit a kultúra formál, hogy milyen tartalmat tesz ki, van, aki a kultúrát formálja, ezért vagyok én kulturális ikon. Oké, bro. Köszönöm szépen az e-mailt, és örülök, hogyha tetszett a novella elemzős videóm, és írtam neki, hogy kedves Vince, meglepődve tapasztaltam, hogy merőben más hangnemet öltött ez az e-mail, mint amire számítottam. Megértem, hogy jelenleg nincs energiád és kedved válaszolni fajta felkérdezésre, viszont úgy gondolom, akár később egy egyenes beszédben lehetne elsimítani a mások rólad alkotott fals véleményét. Teljesen megértem, ha így is nemet mondasz erre a beszélgetésre, azonban ha mégis meggondolnád magad, írj nyugodtan akár Instagramon, e-mailben, vagy ahol kényelmes. További sok sikert kívánok, és őszintén remélem, hogy megtalálod a boldogságot az alkotásban. Emellett nyilván a mai napig kiállok, legyen öröme az alkotásban, csinálja azt, amit szeret. De nyilván ez az e-mail is így még egyszerre elolvasva, végül is más hangnemet ütött, mint amire számítottam, viszont beleesik abba a keretrendszerbe, amit ő képvisel. Tehát igazából ugyanazt a szarságot vitte tovább, azt a stílust, azt a karaktert, ami egyébként ő maga. Szóval így még egyszer elolvasva, annyira mégsem meglepő, úgyhogy én Amondó vagyok. Üdvözlök mindenkit a chaten, üdvözlök mindenkit, köszönöm szépen, hogy itt vagytok, akik néztek és kíváncsiak vagytok a véleményemre. Tekintsük is meg ezt a 9 perces videót, amelyben arról beszél, hogy mi a különbség köztünk, ugye bár ő mint egy messiás, mi pedig a láncra vert kutyái, akiket teljes mértékben megvezetett, mint Súlytalan Bálna, Dwight, én és Ghost, zseniális indexkép. Nyilván ez is egy ilyen ragebait lenne, hogy mi lássuk, és akkor csináljunk róla még egy videót, amit lehet mondani, hogy végül is elérte a célját, de én azt mondanám, hogy ha más lett volna az indexkép is, megcsinálom ezt a videót, mert valóban érdekel, hogy tényleg akkor igazat mondott-e nekem az e-mailben, avagy sem. Egyelőre az, hogy a ragebaitet oda száműzte, ez egyáltalán nem igaz, és bocsánat, csinált bejegyzéseket, amik szintén erre épülnek. Ezt az adjatok pénzt videót, srácok, ezt 11 nappal ezelőtt, 12 nappal ezelőtt csinálta ezt, az így csináltam hülyét a félországba videót. Rendben van. Én ilyen videókat, ezeket a videókat nem tudom hova tenni. Ezt Dwight-tal reagáltunk rá, és meg is szeretném egyébként nektek mutatni ezt a videót, mert az szerintem elég furcsa. A másik kollégájának. És hogyha ezek ki vannak fizetve, az autó meg van tankolva, a kafatéria oda van adva, akkor eljuthat a kis Benjihez, vagy a kis Robertóhoz, Máté szalkára. Úgyhogy fontos, hogy adjatok pénzt. Wow. Oké, bro. Oké, bro, nah. Ez a videó, ugyebár, valószínűleg szintén nem érte el a várt eredményt, ezért úgy volt vele, hogy pár nappal később csak tagoknak láthatóvá nyilvánította, amivel valószínűleg ő úgy gondolja, hogy jaj, hát srácok, aki a huncut horda, a tagjaim, azok úgy is értik a viccet, aki meg jön és megnézi azt az 1 perces videót, amiből most láttatok egy részletet, az meg úgy se érti. És akkor az szerintetek rendben van? Kollégájának. Hogy belerakunk egy... Nem tudom, egy gyereknek a képét, aki látszólag elég komolyan alultáplált. Vince szerint ez a humor. Ez a humoros, hölgyeim és uraim. Vince szerint ez a humor az 1 perces videójának a végén, aminek az a címe, hogy adjatok pénzt. És ez már, ez akkor még pont nem, jaj, bocsánat, ez nem a Season 2, ez még a Season 1 volt, tudjátok, ez még a Ragebait-es korszakom.
Hát ez mennyire humoros volt, nem? Hát itt van egy szegény gyerek, aki valószínűleg valami WHO oldaláról leszette, és akkor jaj, nézzétek, benne van a videóban. Tehát ezért egyébként simán le tudják tiltani ezt a videót, plusz az egész csatornáját is, szóval itt tartunk, hogy Vince szerint ez a humor. Ez a meta-irónia, meg a post-irónia, meg az irónia. Értitek? Hogy a humorista mondja ezt. Szóval csak szerettem volna szemléltetni, hogy Vince szerint ez a humor. És ezt a videót nem szerettem volna megvágni, mert úgy voltam, hogy ha már írt egy ilyen szép e-mailt és válaszolt, akkor gondoltam, nem szerettem volna, hogy a videóm hatására esetleg legyenek emberek, akik utána átmennek hozzá és mocskolódnak. Most sem ezt szeretném. De azért szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy ez nem normális. Tehát a Vincének a viselkedése nem normális. Nem biztos, hogy vannak dolgok, amik beleférnek a humorba. Én is egy ilyen edgy karakternek mondanám magam. Bizonyos helyzetekben. Persze lehet viccelődni, csak tudod, ez már ilyen not funny. Tehát, hogy ezen ki fog nevetni, hogy ott van a végén egy alultáplált kisgyerek. Tudod, ez már nem edgy, ez már nem funny, ez már nem ironikus, vagy nem tudom. Érted? Ez semmi. Lehet, hogy csak én vagyok így, lehet, hogy Vincének a nézői, a Huncut Horda ezt halálosan humorosnak találja. Nem akarom őket meggyanúsítani. Mindenkinek szíve joga. Ő tudja, hogy mit szeret. De most elérkeztünk arra a pontra, hogy megnézzük ezt a 9 percet, és igyekszem narrálni. Utána készültem nektek egy kis aprósággal. Remélem majd, hogy tetszeni fog. Ezután a videó után meg is mutatom nektek. Nagy, hogy tekintsük is meg. Most egyszer s mindenkorra tisztázzuk itt a dolgokat. Lehet klippelni. Tehát miért beszélnek ennyit rólam? Mocskolódva, dühcsalizva. Azért, mert ezzel próbálnak becsalogatni, hogy beszéljek róluk, hogy válaszoljak nekik, és ezzel nézettség. Az a helyzet, hogy egyébként nem sok ember beszélt róla. Tehát a YouTube közösségnek szerintem nagyon-nagyon kis része beszélt Vincéről. Tehát az, hogy ő hülyét csinált a fél országból, az is egy túlzás. Nagyon-nagyon sok túlzás lesz még ebben a videóban, de nézzük is tovább. Tehát itt, bocsánat, még azt elmondom, hogy itt ő azt mondja, hogy mi, és nyilván a mások nevében nem tudok beszélni, de most mégis megpróbálok. Mi, mint véleménykifejtő videósok, beszélek itt mondjuk Súlytalanról, vagy Dwightról, mi vagyunk azok, akik becsalogattuk, vagy bepróbáljuk csalogatni, hogy beszéljen rólunk, és ezzel esetleg saját magunknak nézettséget generálni. De a valóság az, hogy ő akarta átcsalogatni a nézőket, ugyebár azzal a videóval kezdve, amikor a partizános és a jól van ez ígyes srácokról beszélt. Erről lesz szó. Pénz, stb. Viszont ezt nem támogatom. De ez az én hibám. Miattam csinálják. Kulturális ikonként elindítottam egy trendet, csináltam egy pár ilyen típusú videót, amiben szókimondó vagyok, és direkt arra Ugyebár az volt az eredeti videó, a probléma a liberális médiával videóval kezdődött egyébként ez az egész. Ugye ezzel a videóval viszonylag elég sokan megnézték, ugyebár erre a videóra reagált ugye Bálna is, amiből utána Vince csinált 4 videót, tehát Bálnáról csinált 4 videót, szóval gyakorlatilag nem igaz az megint, amit mondott, mivel hogy amit ő csinált egy videót, arra reagált Bálna, és utána Vince ennek hatására csinált róla 4 videót. Tehát gyakorlatilag önmagát hazudtolja meg ebben a mondatában is, de ez igazából nem meglepő. Arra is kitérnék természetesen, hogy ő ebben a videóban nagyjából 10-szer vagy 20-szor fogja elmondani, hogy ő egy kulturális ikon, ami nyilván valószínűleg nem gondolja komolyan, de attól függetlenül a narcizmusnak és még nagyon sok másnak is. Tehát Vincének az agya el van torzulva, az önképe el van torzulva valószínűleg, és lehet azt mondani, hogy jaj, hát én csak ironizáltam, meg én humorista vagyok, és ez humor, csak az emberek nagy része akkor ezek szerint nem érti, és természetesen azok az emberek a hülyék, akik nem értik, mert ugye akik alacsony intelligenciával rendelkeznek, azaz mi,
akik nem értik ezeket a poénokat, azoknak nem fog ez leesni, és ő, mint kulturális ikon, az egyetlen, akinek ez ellen, az ár ellen harcolnia kell, és meg kell mutatnia, hogy igenis van kulturális vita Magyarországon, és a polgárosodás az egeket verdesi, és így generál vitát. Vagyok, és direkt arra világítok rá, amit mindenki tud, de nagyon durván, hogy ezzel kommentet generáljak, meg figyelmet. Kipróbáltam, hogy működik-e ez a formátum. Működik, ebben is jó vagyok, ehhez is értek. Ki van pipálva, ez is megy. Viszont rájöttem, hogy ez gáz, mert cringe. Hát így, érted, nem jöttél volna rá egyébként, tehát, hogy kipróbálod, hogy mondjuk, ha bemész mi volt az a ponyvaregényben volt, amikor Will Smith, vagy nem Will Smith, Bruce Willis bemegy, és akkor a I hate N betű, és akkor ki volt írva, rá volt rakva, és akkor csodálkozik, hogy a fekete közösség az furcsán fog ránézni. Értitek? Tehát Vince ezt kipróbálta. De hogy az nem jutott az elején eszébe, hogy egyébként ez valószínűleg próba nélkül is rájöhetett volna, hogy ez cringe. Tehát szegény Vince tényleg nagyon el van rugaszkodva a talajtól, szánalmas. Szánalmas az egész, amit művel. A karakter, ha Vince egy karaktert alakít, akkor ez a karakter szánalmas. Ha Vince önmagát alakítja a YouTube csatornáján, akkor meg még rosszabb. Tehát az borzasztó. Szánalmas az egész. Tehát, hogyha Vince ez az ember, és nem egy karakter, akkor döntse el mindenki magában, hogy ez jó embere, vagy sem. Vagy ő jó embere, vagy sem. És inkább pozitív dolgokat szeretnék a világba létrehozni, nem negatívakat. Viszont látták az én sikeremet ezek az emberek, és most velem akarják azt megcsinálni, amit én csináltam mondjuk a Partizánnal, meg a fókuszcsoporttal. Tehát az én blueprintemet utánozzák le, de akkor ez az én hibám, mert én csináltam a blueprintet. Ez nem tudom, hogy van magyarul a tervezet. Tehát értitek, hogy ez 1 perc alatt próbál megint rage-baitelni, mert gondolom arra játszott, hogy ugye mi, akik csináltuk róla a videót, azok reagáljanak rá. És elmondtam, hogy akkor is megcsináltam volna ezt a videót, hogyha mondjuk nem rak bele az index képbe, mert ugye Dwight felhívta a figyelmemet, hogy készült ugye ez a videó. Nyilván egyébként nem nézek Vince videókat, de hogy most ez, amit hallgatok, ez csak és kizárólag erre megy ki. Tehát azt mondja, hogy ő találta fel a spanyol viaszt, ő adta a blueprintet ahhoz, hogy nekem legyen egy csatornám, ahhoz, hogy én tudjak véleményt mondani. Tehát gyakorlatilag azt mondja, hogy ő találta fel azt, hogy lehessen véleményt és kritikát megfogalmazni másokkal szemben. Hát ez... A tervrajz. Tehát kulturális ikonként most rajtam áll, hogy írjak egy új tervrajzot, hogy lehet a jövőben pozitivitás generálva hozzáállni egymáshoz. Úgyhogy az én hibám, hogy nem jöttem rá, hogy mennyien követnek és mekkora kulturális hatásom van, de talán akkor... De érted? Semmekkora, hát azokat a videókat, amik kizárólag a Rage-bait-re épültek, azokat megnézte így 6000 ember. Érted? Tehát egy 130 000 feliratkozós csatorna, azóta leiratkozott róla ugye 4000 ember, egy 130 000 feliratkozós csatornának a videóit megnézték, wow, 6000-en! Azt a mindenit, Vince, gratulálok, te egy igazán kulturális ikon vagy. Gratulálok! Nagyon szép, sikeres vagy, Vince, gratulálok. nem is vennék ilyen éles kanyarokat. De most tudom, hogy... De és akkor megkérdezhetjük, hogy ez miért van? Hát valószínűleg azért, mert azok a videók a kutyát nem érdekelték, mert az egy szar. Tehát, hogy nem ezért iratkoztak fel Vincére. Inkább menjél el volt futárkodni, fúdórás futárkodni, csinálj olyan dolgokat, amiket nekem nem kell, hogy nektek ne kelljen, című videókat, és azokat szeretik nézni az emberek, érted? Szeretik nézni az emberek. Ezekkel semmit nem ér el, tehát most ezt is, érted? Megnézték 1500-on 3 nap alatt. Tehát a kutyát nem érdekli. Ha erre kanyarodok, és a szakadék előtt pont visszafordulok, lehet, hogy aki mögöttem jön, az beleesik a szakadékba. Tehát úgy kell kanyarodnom, hogy mindenki, aki mögöttem jön,
azok is egy jó úton menjenek. Tehát ők nem tudják, hogy milyen Ő a hatással lesz az példamutató. életükre, meg a Ja, világra ja. a tetteik, mert ők csak leutánozzák, amit én csinálok. Ja, Ezért ja. nekem olyan dolgokat kell csinálni, hogyha feltesszük, hogy sokan le fogják utánozni, mert ez történik, akkor egy jobb hely legyen a világ. Például, hogyha odaragasztod a rágódat a buszra, egy rágótól nem dől össze a világ. De ha elképzeled, hogy mi van, hogyha mindenki ezt csinálná, akkor az már rossz. Tehát így kell gondolkodni nekem, mint kulturális ikon. Úgyhogy szerintem sokan nem találják most helyüket, csak nézik, hogy ez működik, az működik. Úgyhogy rajtam a sor, hogy egy olyan működő dolgot hozzak létre, ami pozitivitást szül, és jó dolgokat. És ez a Befekszem Season 2. Már készülnek a videók, csak még nincsenek kirakva, szóval még a publikum ezt nem tudja. De a lényeg, hogy ha kiraksz egy kis pozitivitást, és feltételezed, hogy azt kapod vissza, akkor elindítod ezt a láncolatot. De ezt ugyanúgy a negativitással. És ezt tudjátok, pont Vince lesz, aki elindítja ezt a láncolatot a pozitivitással, mert őt mindenki nézi Magyarországon, vagy legalábbis fél Magyarország, igen. is lehet. Kiraksz egy kis gyűlöletet, és Kulturális feltételezed, hogy ikon. visszagyűlölnek, akkor mindenki, aki csatlakozik, az is gyűlölködni fog. És ebbe könnyű beleragadni, főleg akit abuzáltak. Na jó, itt van az új cica, akit örökbe fogadtam. Megjelent ő is. Sokkal fotogénabb, mint Chibi. Sokkal jobban szeret szerepelni. Dorombolj bele a mikrofonba. Vince azt hiszi, hogy a modernkor Nietzsche-je. Igen. De ezt meg lehet csinálni pozitív dolgokkal is. Gyerek Vannak mindig emberek, akiknek olyan élményeik vannak, hogy mindig inkább a negativitásra lesznek fogékonyak, de olyanok is vannak, akik nyitottak a változásra, és olyanok is vannak, akik nyitottak a pozitivitásra. Úgyhogy két utóbbi csoporthoz szólok én most. Aki a negativitásra nyitott, annak nem én vagyok az embere igazából. A negativitás az egy kiváltság, mert akinek tényleg rossz, az nem tud más csinálni, mint optimista lenni. Mert ha nem lenne, akkor megölné magát. Tehát ha valaki így életvitelszerűen meg van keseredve, az azt jelenti, hogy túl jó dolga van. Akinek igazán rossz dolga van, az nem nincs megkeseredve, hanem az csak élni akar. És akinek pedig jó dolga van, az tudatában lehet, és pozitivitás szül. Bálna egy jó dolgot is kihozhatott volna az egészből. Igen, de hát ilyen ez. Rajtam a sor, hogy megtörjem a magyarok évszázados átkát. Ezért tört meg a sors, hogy aztán megkoronázzon. Ha a töviskoszorút nem hordtam volna, most a koronának sem lenne meg a helye. De sokan hülyének nézik azt, aki optimista, mert hogy ja, te nem látod a buktatókat? Te nem tudod, hogy ide elromolhat? Ha nem lennék optimista, nem lennék most itt. Indultak ugyanonnan emberek, Tehát- mint én. Értitek? Vince egy félisten. Ő csinál mindent jól. Mindenki más őt utánozza. És félúton megálltak. Én nem állok meg soha. Mindig teszem egyik lábam a másik után. Lehet, hogy egyszer szegbe lépek, lehet, hogy egyszer eltörik a lábam, vagy lehet, hogy egyszer elgáncsolnak, de akkor is felállok, Vince officially lost the plot, amúgy igen. A bro Jézus reinkarnációja, igen. és megyek tovább. Megállni nem fogok. Lehet nem én megyek a leggyorsabban, lehet vannak nálam gyorsabbak, valaki lehet kocsival megy, de én nem fogok megállni. Mindig lépek. Egyik lépés a másik után. A különbség, hogy mások azt nézik, hogy hol a lábnyomom, és próbálnak belelépni. Én nem azt nézem, hogy hol a lábnyom, hanem hogy hova tudok lépni. Tehát én lépek előre, átlépem a pocsolyát, egyszer megcsúszok, egyszer elsüllyedek. Aki mögöttem lép, az meg csak annyi, hogy ja, ide lépett, aztán oda, aztán oda. Tehát akkor úgy kell lépnem, hogy bár a mögöttem lépő lehet, hogy azért lép, hogy utolérjen és hátba szúrjon, de akkor is úgy kell lépnem, hogyha valaki esetleg átvenné a helyemet, ő is egy olyan helyen jöjjön mögöttem, ahol nem lép, nem csúszik le az útról, nem esik szakadékba. Ettől vagyok én kulturális ikon. Videót tenni mindenki tud. Mindenkinek van kamera a telefonján. Bárki lehet ismert. Ha van egy jobb fajta TikTok videód, akkor berobbanhatsz. De nem lesz mindenkiből kulturális ikon. És ez a különbség. Mindenki tud tartalmat gyártani. Ilyen bölcsességeket még Mózes sem mondott. Vince a Youtube-on mentál stalker-e. Aj, de jó. Annyiból áll, hogy menj oda kameragombot a telefonon. De nem mindenkiből lesz kulturális ikon.
Tehát nekem ez a sorsom, hogy kulturális ikon legyek. És ez a platform, amin most vagyok, Ez a egy sorsa! eszköz. A pillanatnyi vágom. eszköz. Ha nem lenne ez a platform, akkor más platform lenne. Nem azért vagyok kulturális Szánalmas az egész, amit csinál. Szánalmas. Borzasztó. ikon, mert van YouTube, hanem kulturális Emberfeletti, ikon vagyok, igen. és van YouTube, tehát akkor a YouTube-on vagyok kulturális ikon. Régen az emberek újságírók voltak, meg szerkesztők. Írtál egy jegyzetet, elküldted egy szerkesztőségbe, és akkor kiadták, és kaptál egy havi fizetést. Ma már ez nincs, mert senki nem olvas újságot. Az emberek hogy fogyasztanak tartalmat? Az interneten. Tehát az internetes tartalomgyártók az utódai Adi Endrének. Csak nem mindenki van tudatában, hogy ez mekkora felelősség. A lélek nem mindegy, ami mögött. Ő az a filozófus, aki majd az élete végén egy hordóban fog lakni, és egy darab tálja lesz, és úgy is boldog. Ő lesz a sztoicizmus megtestesítője Magyarországon. Mögötte van. Hát az nem mindegy. Sokan annyit látnak ebben, hogy pénz. Lehet vele pénzt keresni. Ami érthető, én is ezt láttam benne. De amikor keresel pénzt, utána rájössz, hogy oké, és azon kívül mi van? És a pénzen kívül más is van. Mondjuk jó lenne azért pénz is, mert nem állok túl jól anyagilag. Szerintem Magyarországon havi 1,5 millió forint azért nem árt, ha van. Most nekem Ez is egy rage bait amúgy. Tehát, hogy Magyarországon havi 1,5 millió forint nem árt, ha van. És azt mondja, hogy 500 000 forint az átlagos havi kiadása. Tehát, hogy ez is egy rage bait. Vannak emberek, akik nem ennyiből élnek, és akkor elmondod, hogy jaj, havi 500 000 forintot költök. Ez egy rage bait, bazd meg, 3 nappal ezelőtti videó, Season 2 ide vagy oda, ez megint csak egy rage bait videó, mindenkivel szemben. 500 000 forint a havi minimum kiadásom. Hogyha keresek 400 000, akkor az úgy elég szar. De ha keresek 1 500 000, akkor meg semmi. Szóval, aki tudja, hogy kell pénzt keresni, az adjon ötleteket kommentben. És szerencsé, hogy pontosítod, mi a viharról beszélsz, mert megkezdtem elveszteni a fonalat. Nem tudom már, hol kezdtem el. Vincze. Hát nem ez a nevem, hogy Vincze, szóval letiltalak. Szevasz. Nem ez a nevem, hogy Vincze, szóval letiltalak? Jaj, Istenem! Jaj, megbántottad a kicsi lelkemet. Jaj, az én nevem az, hogy Vince. Jaj, megbántottad a kicsi lelkemet, úgyhogy letiltalak. De nagy ember vagy. Gyerekek, baszott szánalom az egész. Gondolkozz fél órát. Gondolkozz Utána fél okoskodjál. órát, bro. Idióta. Jó napot, Vince. Idióta! Érted? Tehát 1/1 Vince az a csávó, aki miatt a hotelekben a sarokba rakják a széket. Hogy nézhesse miközben, mert az van, hogy egyébként egy 1/1-es vitára valószínűleg nem tudnak kiállni senki ellen, mert egy 5-es 11 éves gyerek leverné valószínűleg. Mert megkérdezni, sőt egy 4 éves gyerek leverné, mert megkérdezni tőle, hogy miért? De oké, Vince, de miért? És akkor így Vince lefagyna, hogy ja, mert kulturális ikon vagyok. De miért vagy kulturális ikon? Jó, sok sikert második szezonhoz várom. Köszi. Jó reggelt. Legyen betelefonálós műsor, és kedven támad telefonálni. Igyatok sok tudom vizet. én se, hogy lehetne több pénz tisztességes úton. Hát az a baj, hogy az ilyen biznisz, az ilyen túl sok mentális teher. Én megszoktam a proletár életet, ezért gürizel, szenvedsz, kibírod, aztán otthon szabad vagy. A vállalkozás meg olyan, hogy soha nem vagy szabad. Igazából az még nagyobb szolgaság a vállalkozás. A vállalkozás az az, hogy berakod a rendszerbe mindenedet, és onnantól a rendszeren múlik az egész sorsod. Hogy milyen törvényeket hoznak. Készített 9 perc, 10 másodpercben egy videót, és így arról szólt az egész, hogy fork found in kitchen. Water found in the ocean. Woman can cook. Hoppá! Erről szól az egész milyen videó. szabályok vannak. És akkor neked, mint jó szolga, ki kell tanulnod az összes kis szabályt, hogy tudsz eligazodni a rendszerben. Tehát nem az a lényeg, hogy értéket nyújts, hanem hogy a rendszert szolgáld minél jobban. Tehát a GDP nem akkor megy fel, amikor jobb lesz a világ, hanem amikor a rendszer
500 000 havi költés nem éppen hangzik proletár életnek. Jaj, de ezt nem mondd el Vincének, mert letilt, vigyázz! jobb. Tehát, hogyha sok ember elkezdi azt hinni egy cégről, hogy több profitot fog csinálni, akkor vesznek részvényt, felmegy a cég értéke, Jaj. és akkor $1 trillió nőtt a GDP. De hiába nőtt $1 trillió a GDP, mert az a pénz az nem létezik. Tehát az sehol nincs, az csak az emberek kihúzták a segítőt. GDP összeesküvés. Ez egy ilyen közös megegyezés, hogy létezik ez az érték? Ja, hát szerintem igen. Ja, szerintem is. Akkor létezik. De igazából nem létezik. És ha erre felhívod a figyelmet, akkor meg letiltják a csatornára. És ennyi! Ez a videó! What? Skizofrénia szimulátor. Tehát ez lenne az a híres Season 2-es Vince videó, ami már a pozitivitásról és nem a negativitásról, illetve a ragebaitről szól. És nem az iróniáról, amiről ő beszél, és ez egy humoros videó, mert ő egy humorista. Ti sokat nevettetek? Ti is annyit nevettetek ezen a videón, mint én? Mert egyébként, hogyha arra készült, amin én nevettem, azt szerintem ő annyira nem értékelni. Mivel, hogy van a vicces és van a nevetséges. Na most Vince azt hitte, hogy a neve az szinoníma a viccessel. De sajnos csak nevetséges. Vince egy nevetséges, szánalmas karakter, és ugye itt van az, hogy én nem tudom eldönteni, hogy ez most jelenleg a karaktere, vagy az ember maga, tehát ő így viselkedik, mert ha valóságban ő így viselkedik, akkor nagyon-nagyon sajnálom, mint embert, és a környezetét is. Mert én szerintem ez nagyon-nagyon toxikus. Bárkivel szemben, aki találkozik vele. De ne legyen igazam. És ugye ez a legnagyobb probléma, hogy egyébként csinál olyan videókat, amik érdekesek. Tehát most, ha rámegyek a videójára, itt van, hogy pán lengyel vonattal Kielcéből Varsóba. Soha nem jártam Kielcében vagy Varsóban, megnézem már, hogy milyen lehet vonattal ott utazni. Na most, ha én proletár életet élek, és nagyon-nagyon szükségem van a pénzre, és ebből contentet gyártok, akkor valószínűleg, és mondjuk nem hozza vissza az a pénzt, persze lehet kísérletezni, de akkor valószínűleg nem utazok el Varsóba. Szóval, ha nincs pénzem, akkor valószínűleg nem fogok elkölteni havi 500 000 forintot valamire. Hanem akkor visszaveszem a költéseimet, és igyekszem még humble-ebb, ahogy mondja az angol, módon élni. Szóval ellentmondásos kicsit, amiről Vince beszél nap mint nap, ezért nem lehet komolyan venni egyik mondatát, egyik szavát sem, sajnos. Vince teljes mértékben a nevetség tárgyává vált, amióta ezt elkezdte. Valószínűleg erre ő is rájött, de én szerintem ezt őt nem érdekli. Ő azt gondolja, hogy ő valóban egy kulturális ikon, aki gyakorlatilag bármit megtehet, mert nincsen súlya azoknak a dolgoknak, amiket mond. Vannak emberek, akik így is nézni fogják, és ez neki pont elég valószínűleg, és folyamatosan gyártani fogja ezeket a fajta videókat, amik valóban egyediek Magyarországon, mert ilyeneket senki más nem csinál, mert mindenki másnak van legalább annyi esze, hogyha mondjuk, nem tudom, berakok egy alultáplált gyerekről egy képet a videómba, akkor az valószínűleg az emberekben nem egy pozitív hatást fog kelteni. Milyen érdekes, ugye? De ezt anélkül, hogy kipróbálnád, anélkül valószínűleg te önmagad is rájössz, hogy ez az igazság. Lehetséges, hogyha berakok egy alultáplált gyerekről egy képet a videómba, akkor az nem fog tetszeni mindenkinek. Ha? És akkor fel vagyok háborodva, hogy az emberek ezt szóvá teszik? Ilyen Murányi Máté féleségek? Meg Dwightok? Meg súlytalan bálnák? Akiknek a nevében is benne van, hogy súlytalan? Hogy adhatnék én az ő szavára? Értitek itt is a lényeget? Ironizáltam! Hoppáré! Fel tudtátok fogni, hogy ironizálok? Igen! Mert megváltoztattam a hangsúlyomat,
és még arcokat is vágtam hozzá. Tehát egyértelműsítettem, hogy ironizáltam. Vincénél viszont a low cortisol szintű videóknak emiatt nem tudod eldönteni, hogy ő most ironizál-e vagy sem. Post-ironizál, vagy meta-ironizál. Nem tudod eldönteni. Ezért bármikor elbújhat emögé. Emiatt egy szánalmas alak. Ez van.